Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen, channeling a Bibliából. Már a napokban többször is említettem, hogy az utóbbi időben képeket kapok, ha becsukom a szememet. A mai napon is volt három kép, ez olyan, mint egy képes lap. Mind három képes lapon volt egy kutya. Ugyanaz a kutya. Olyan volt, mint egy kis medve, olyan szőrös, és a színe olyan volt, mint a homok. Mind a három képes lapon ugyanaz a kutya volt látható. Az első képen a kutya előtt ott volt olyan homok, és a kutya az orrát beledugta ebbe a homokba. A homok színe ugyanolyan volt, mint a kutyának a színe. És a kutya fölött rengeteg virág volt. Olyan, mint egy virágos mező, gyönyörű kép, nagyon szép, gyönyörű kép volt látható. A második képes lapon ugyanaz a kutya volt. Nagyon édes, nagyon aranyos, és előtte ott volt egy fehér gyertya, és a kutya úgy nyalogatta ezt a fehér gyertyát, és a kutya fölött fény volt látható. A harmadik képen volt egy fiatal hölgy, nagyon szép ruhában, olyan virágos ruha volt rajta, és előtte ott volt ez a kutya, ugyanaz a kutya, mint a másik képeken. És a kutya fölött megjelent rengeteg piros színű szív. A hölgy és a kutya úgy odafigyeltek egymásra, és a fejük fölött ott voltak a piros szívek. Én úgy gondolom, hogy ezek a képek, ezek a képes lapok nem csak nekem szólnak, hanem talán neked is. És leírhatod a kommentárba, hogy hogy értelmezed a képeket. Én úgy gondolom, hogy itt vagy kutyáról, vagy cicáról van szó, vagy a kutya jelentheti a barátságokat, a hűséget is, és mivel a harmadik képen a piros szívek voltak, én úgy gondolom, itt szerelemről van szó, szerelemről, hűségről, a fehér gyertya jelentheti azt, hogy itt tisztázódni fog valami, lesz egy kellemes meglepetés. Mivel a virágok is megjelentek, ez lehet egy virágcsokor, egy ajándék részéről. És hogy értelmezed te a képeket? Ha leírod a kommentárba, ennek nagyon örülnék. És most megnézzük a bibliai üzeneteket. Hogy jutottam ehhez a forráshoz? Az anyukám 2002-ben halt meg, és ebben a szomorú időszakban a Biblia, a hitem, a Jóisten adott erőt számomra. Annak idején jött egy ötlet olyan hirtelen, fogtam a nyakláncomat, kinyitottam a Bibliát, és láttam, hogy a nyaklánc kimozdul bizonyos szavaknál, és ha én ezt összeolvasom, ennek van értelme. Egy időben kapok felülről gondolatokat is, ez kiegészíti ezt az üzenetet, amit közlök veled, hogy milyen üzenet jön, ezt nem tudom, hiszen nem tudom befolyásolni. Valaki elhagyott téged, vagy valaki visszahúzódott, de megvan a remény, megvan a kívánság, hogy ez a személy visszatérjen hozzád.
vannak terveid, aktív leszel, és ez sikereket fog hozni. A napokban látható lesz számodra valami, figyelj oda erre, ez jelenthet változásokat. Megvan a hited, és maradjon meg ez a hit, hiszen ennek lesz majd egy eredménye. Ez nem csak számodra jó, hanem a nép számára is. A népnek is megvan ez a hite. Az országban jóra fordulnak a dolgok, és lesz jó lét. Van ugyan még ellenség, de ez az ellenség visszahúzódik. Ez nem fog olyan gyorsan megtörténni, de ezen az úton haladtok. Te vársz valamire, hiszen megvannak az elvárásaid, eddig úgy gondoltad, hogy ez nem sikerül, de ez, amire vársz, ez beteljesedik. Valaki mutat számodra valamit, és ezt elfogadhatod. Ez volt az üzenet a Bibliából, és én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderrel.